Istorijskog arhiva. I za početak ćemo čuti jednu muzičku tačku od gostiju iz muzičke škole, to je Mesaraš Brigita sopran, kao i Shoti Shomoya Emöke, koji će nam svirati za klavirom, dve kompozicije, Kaltera i Brahms. Szeretettel üdvözlöm a vendégeket a Szabadkai Levéltár nevében, és a műsor elején következnek a zenei iskola tagjai, akik a Caldera és a Brahms dalát fogják előadni.
Zahvaljujemo Brigiti Emok iz muzičke škole i sada bih pozvala direktora da nam se pridruži. Most pedig Macskovics Stevan a levéltár igazgatója következik. Dame i gospodo, poštovani gosti, koleginice i kolege, po 6. put stojim na ovom mestu, imam čast i zadovoljstvo da vas pozdravim na našem skupu, na našoj konferenciji. Posebno pozdravljam i zahvaljujem na prisustvu gospodinu generalnom konzulu Republike Hrvatske Milošu Đuriću. Pozdravljam i sve ostale koji su se pridružili našem skupu. Tema ovoga skupa, kao što svake godine imamo glavnu temu, tema ovoga skupa ovogodišnjeg je javnost i arhiv. Mislim da je to jedna tema dovoljno opšta, a dovoljno zajednička, pa ćemo čuti kroz 8 referata kakva su iskustva pojedinih arhiva po tom pitanju. Što se tiče našeg arhiva, mislim da je takva situacija u većini vojvođanskih. U zadnjih godina preokupirani smo jednom vrstom posla koja je direktno usmerena, okrenuta prema javnosti. Imamo prijem izuzetno velikog broja stranaka povodom potreba da dolaze do dokumentacije koja je u vezi sa zakonom o restituciji. Ima li bolje potvrde toga da smo otvoreni ka javnosti i da radimo u korist javnosti upravo od tog podatka da smo prošle godine imali 2500 stranaka primljenih? Ogromna većina je bila upravo povodom zakona o restituciji. Nešto slično, ali na potpuno drugom polu toga je projekat koji smo pokrenuli od septembra meseca, na primer e-istraživanje matičnih knjiga. I to je jedan kanal otvorenosti i komunikacije sa javnošću. Nadam se da će ovih 8 referata da zajednički posluži svima nama, da steknemo nova iskustva kako se ova tema tretira u drugim arhivima i nadam se da će biti korisna za sve. Uskoro nam sledi onaj radni deo i ja pozivam, odnosno, pošto su članovi radnog predsjedništva kolege i koleginice Ljiljana Dožica, Nela Pletikosić i Zoran Vukelić već zauzeli mesta, ja ih pozivam da nastave da vode ovu konferenciju. Svima želim ugodan boravak u Subotici i uspešan i korisan rad. Hvala vam. Počnemo po programu i u ime Istorijskog arhiva Subotice sledi dr. Mesaroš Zoltan, koji će nam pričati o istraživačima i arhivu na osnovu statistike pravljene 2012. godine. Most pedig a beszámolók következnek a programmal előri sorrendben, tehát dr. Mészáros Zoltán, a levéltár a kutatók szemszögéből fog beszámolót tartani. Dame i gospodo, ja vas sve pozdravljam. Drago mi je što vam mogu da se obratim sa ovim mojim malim radom. Ja ću svoje izlaganje održati na mađarskom jeziku, pošto se njime lakše služim, a napravio sam PowerPoint prezentaciju na srpskom jeziku i uz simultani prevod. Nadam se da ćete moći dobro da pratite. Tehát hölgyeim és uraim, üdvözlöm Önöket, és a címre utalva, ugye a levéltár és a kutatók kapcsolatáról szeretnék beszélni, illetve arról, hogy a levéltárat hogyan élik meg a kutatók. Úgy gondolom, hogy ez a téma nagyon fontos, ugyanis tehát minden levéltár feladata az, hogy történelmi értékeket őrizzen, és a történelmi értékek kutatói napvilágra hozói maguk a kutatók. Tehát ez egy nagyon fontos szegmense a levéltárnak, és ez nagyon fontos az is, hogy a kutatók hogyan érzékelik és hogyan értékelik a levéltárat. Az előadásomra készülve statisztikákat néztem át.
a választásom a 2012-es év statisztikájára esett, mivel ugye ez egy befejezett év, és hozzánk viszonylag közeli év, és szeretném olyan sorrendben bemutatni a kutatásom eredményeit, ahogy ahhoz jutottam. Az első dolog, amit átnéztem, az a lekért fondok listája volt, és ebben próbáltam valamilyen mintázatot találni, és a mintázat a következő lett, mégpedig az, hogy a 2012-es évben 455 fondot kértek le a kutatók, és ebből, hogyha megnézzük, akkor a legtöbbször az egyházi anyakönyveket keresték 87 alkalommal. Ezután a városi tanács következett, majd az állami, illetve szintén a városi igazgatás, az állami anyakönyvek, ezen kívül a térképgyűjtemény, a tervrajzok gyűjtemény és egy családi fond következett. Tehát ezek voltak a leggyakrabban keresett fondok, és ezzel kapcsolatban ugye azt mondhatjuk el, hogy ugye az látszik ebből, hogy az anyakönyveket keresték a legtöbbször, és ez azért van, mert 3 nagy dolog is folyamatban van. Tehát egyrészt van ez a visszaszármaztatási törvény, amelynél gyakran felmerül az az igény, hogy a leszármazást bizonyítsák. Másrészt van a magyar állam döntése, hogy könnyített módon lehet magyarországi állampolgársághoz jutni, és itt is a leszármazás bizonyítása fontos. Harmadrészt pedig nagyon gyakoriak a családfakutatók, akik szintén kikérik ezeket a fondokat. Ezen kívül még keresett fondok voltak a bírósági fondok, tehát a járásbíróság és a körzeti bíróság is, és ezen kívül a városi magisztrátus, illetve a kommunista párt iratai. Ugye a legkeresettebb fondok között szerepelt még egy ilyen igazgatási fond, ugye a második legkeresebb fondunk volt ez, úgyhogy megállapíthatjuk azt, hogy a kutatók jelentős mértékben érdeklődnek a város igazgatás iratai iránt is, ami teljesen normális. Most ezek alapján és a témák alapján, amit a kutatók bejelentettek nekünk, a következő dolog, amit átnéztem, ezek a témák voltak, és úgy egy olyan mintázatot találtam, hogy ilyen 6 csoportra oszthattam a témákat, és itt már látszik az, hogy a családfa kutatás az valamivel elmarad a városépítészeti értékeinek a kutatásától. Most ez az adat nem teljesen releváns, ugyanis a városban 2012-ben igen heves viták dúltak arról, hogy hogyan tervezni a város arculatát a jövőben, úgyhogy ez egy kicsit megemelte az ilyen fondok keresettségét. Azonban azt mindenképpen megállapíthatjuk, hogy a város építészeti értékei nagyon fontosak, és a kutatókat ez nagyon érdekli, ami teljesen legális, illetve jogos az érdeklődés, és úgy gondolom, hogy ez egy nagyon fontos téma. Ezen kívül a történeti témák nagy mértékben jelen vannak. Ezeket 3 alcsoportra osztottam. Ugye vannak kifejezetten helytörténeti kutatások, vannak szélesebb kontextusú kutatások, amiben részkutatásokat végeznek a kutatók, és van intézménytörténet, tehát egy iskola történetét, vagy valamilyen kulturális szervezet történetét próbálják kutatni a kutatók nálunk. Ezen kívül fontosak az életrajzi kutatások, tehát Szabadkán, hál' Istennek volt néhány nagyon jelentős személyességünk, akik túlmutatnak Szabadka történetének egészén is, például Kosztolányi Dezső vagy Székely Tibor, akiknek a jelentősége nagy, és kutatni szokták őket. És nagyon érdekes, hogy voltak ilyen praktikus kutatások is, például
50 éves osztálytalálkozót szerveztek, és már nem tudták, hogy ki mindenki járt abba az osztályba, és a levéltári adatok alapján próbálták felderíteni ezt, és azt, hogy hogyan lehet őket megtalálni, ugyanis ott van egy cím is, ahol el lehet őket érni. És számomra nagyon érdekes volt ez a gazdaságilag motivált kutatások kérdése, ugyanis ilyen elosztási hálózatot kutattak, illetve ilyen bor turizmus szempontjából próbáltak kutatni. Úgy gondolom, hogy ezek a kutatások noha kis mértékben vannak jelen, azonban a levéltár szempontjából fontos csak ezek a fondok is, ugyanis a gazdaságtörténetben azt látjuk, hogy bizonyos minták újra és újra előjönnek, és az jó dolog, hogyha nem kell az egészet újból kitalálni, és lehet ezeket kutatni és látni.